My purpose in writing the book Forbidden Archaeology was to start a dialogue about the question of human origins in the intellectual centers of the world. Azzal, hogy megírtam ezt a Tiltott régészet című könyvet, az volt a célom, hogy egy dialógus kezdeményezzek a világ intellektuális vagy szellemi központjaiban. And this event this evening is one example of how I think that attempt has been successful. És ez a ma este is egy olyan alkalom, amikor úgy érzem, hogy ez a próbálkozás sikerrel járt. Of course, in any dialogue, there has to be some disagreement. Természetes, hogy minden dialógusban kell, hogy legyen valami nézeteltérés. There are 2 points of view. Hogy kell, hogy legyen 2 darab nézet. But at least there is a discussion going on. De legalább van párbeszéd. And I think before this, there was no such discussion going on. És azt hiszem, hogy ezelőtt szóval nem voltak ilyen párbeszédek. At least not in any very serious way. Legalábbis nem túl komolyan vehető módon. So I am very grateful to all of you for coming to participate in this important discussion. Úgyhogy nagyon hálás vagyok mindannyiuknak, hogy eljöttek, hogy részt vegyenek ebben a beszélgetésben. So first I wish to introduce myself as a member of the Bhaktivedanta Institute, which is the science studies branch of the International Society for Krishna Consciousness. Először szeretném bemutatni magamat. A Bhaktivedanta Tudományos Intézetnek a kutatója vagyok, amely a Krishna Tudat Nemzetközi Szervezetének a tudományos intézménye. And my work in history of science is inspired by my studies in the ancient Sanskrit writings of India. És a tudomány területén végzett kutatásaimat az indiai ősi szanszkrit szentírások inspirálták. Of course, someone may say, well, what place does religion have in any scientific discussion? Persze bárkiben fölmerülhet, hogy egy tudományos értekezésben milyen helye van a vallásnak egyáltalán. Isn't it all just belief? Nem csak hit kérdése ez az egész. But whether we are talking about science or religion, there is belief. De tulajdonképpen független attól, hogy tudományról vagy vallásról beszélünk-e, mindenképpen ott a hit. Philosophers of science say that science means justified belief. A tudományfilozófusok azt mondják, hogy a tudomány az egy megindokolt hit. So belief must be justified according to evidence. A hitet az pedig a bizonyítékok alapján kell megítélni, vagy megindokolni. And it shouldn't matter where an idea comes from. És nem szabad, hogy számítson, hogy egy elképzelés vagy egy elmélet az honnan származik. It may come from one's own brain, it may come from a movie picture show, it may come from some ancient book of knowledge. Egy ötlet az jöhet az embernek a saját fejéből, vagy egy filmből, vagy pedig valamilyen régi szentírásból, vagy írásból. But in the world of science, all that matters is not the source of the idea, but what evidence is there to support it. A tudomány világában azonban nem az ötletnek vagy az elméletnek a forrása számít, hanem az, hogy van-e bizonyíték, ami ezt alátámasztja. So these ancient Sanskrit writings express a certain idea. Ezek az ősi szanszkrit írások egy bizonyos elméletet fogalmaznak meg. They say that human beings have come and gone on this planet over the course of vast periods of cyclical time. Azt állítja, hogy emberi lények hatalmas idő skálán jöttek és mentek már, tehát egy ciklikus időben jöttek és mentek nagyon hosszú időn keresztül. So the basic unit of this cyclical time is called the day of Brahma. Ennek a ciklikus időnek az alapegységét úgy hívják, hogy Brahma egy napja. It lasts for 4.3 billion years. És ez 4,3 milliárd évig tart. And if you study the ancient Sanskrit calendars, you will see we are now about 2 billion years into the current day of Brahma. És hogyha az ember tanulmányozza az ősi szanszkrit naptárakat, vagy időszámítást, akkor azt fogja találni, hogy jelenleg a mostani Brahma napjának körülbelül a második, szóval 2 milliárd évnél tartunk. So the day of Brahma, it's then followed by a night of Brahma. És aztán Brahma egy napját, Brahma egy éjjele követi. It also lasts for 4.3 billion years. Az is 4,3 milliárd évig tart. And the days follow the nights endlessly. És aztán a éjszakát megint nappal követi, és ez így megy tovább.
And during the day of Brahma, life is manifest, and during the night of Brahma, it is not manifest. És Brahmán nappal alatt az élet az megnyilvánult állapotban van, és az éjjel alatt pedig megnyilvánulatlan állapotba kerül. So as I said, we are now about 2 billion years into the current day of Brahma. Szóval, hogy már mondtam, jelenleg 2 milliárd év telt el a Brahma jelenlegi napjából. So if we had a Vedic archaeologist, such an archaeologist might expect to find evidence for a human presence going back to the beginning of the day of Brahma. Ha egy védikus régészről beszélünk, akkor feltételezhetjük, hogy ő egészen a Brahma napjának a kezdetéig visszamenőleg talál leleteket. So these ancient Sanskrit writings also speak of ape men. Ezek a szanszkrit írások majomemberekről is tesznek említést. The idea of ape men isn't something that was invented by European scientists in the 19th century. A majomembernek a fogalma az nem egy olyan dolog, amit a 19. századi tudósok találtak volna föl Európában. Long before that, the writers of ancient India were speaking about such things. Ezelőtt már sokkal korábban is a India ősi írói beszéltek ilyen dolgokról. But alongside these ape men existed humans like ourselves. De ezek mellett párhuzamosan ezekkel a majomemberekkel hozzánk hasonló emberek is léteztek. So the ideas that I've just briefly sketched out for you are somewhat different than the ideas about human origins that we get from Charles Darwin and his modern followers. Az elmélet vagy elképzelés, amit most fölvázoltam önöknek, az némileg különbözik attól az elmélettől, amit Charles Darwin és követői vallanak. A friend of mine recently said to me, maybe you're a reincarnation of Charles Darwin. Barátom nemrégiben mondta nekem, hogy lehet, hogy te vagy Charles Darwinnak a reinkarnációja. And you've come back to correct your mistake. És azért jöttél vissza, hogy kijavítsd a hibádat. I don't know if that's true. Nem tudom, hogy ez igaz-e. Oh, that one's upside down. Okay, too bad. So, we'll skip that one. So what do the Darwinists say about human origins? Mit mondanak a Darwin követői az emberi eredetről? They say that life began on this planet between 2 and 3 billion years ago. Azt mondják, hogy tehát ezen a bolygón az élet 2 és 3 milliárd évvel ezelőtt alakult ki. They say the first primates, the first apes and monkeys came into existence about 40 million years ago. És aztán az első főemlősök, az első majmok azok 40 millió évvel ezelőtt alakultak ki, vagy jelentek meg. The first hominids, the first ape men came into existence 5 or 6 million years ago. Az első emberszabású majmok, vagy majomemberek azok 5-6 millió évvel ezelőtt jelentek meg. And finally, human beings like us came into existence between 100 and 200,000 years ago. És végül pedig a hozzánk hasonló emberi lények azok 100-200 ezer évvel ezelőtt jelentek meg. And generally we're told that all of the physical evidence discovered by scientists supports that evolutionary picture of human origins. És azt halljuk, hogy minden olyan lelet, amire rábukkantak, az ezt az evolúcionista nézetet támasztja alá. But when I did 8 years of research into the history of archaeology, I found that over the past 150 years, archaeologists have found much evidence showing that human beings like us have existed for vastly longer periods of time. Amikor azonban ezt a 8 éves kutatómunkámat végeztem a régészet történetéről, akkor azt találtam, hogy az elmúlt 150 évben nagyon sok olyan leletre bukkantak, amely ellentmond ennek, amely nem támasztja alá ezt az evolúcionista nézetet. I don't think it's necessary to fix it. Just go ahead. So, people ask me, if there is so much evidence that contradicts the current theories, then why don't we hear about it very much? Az emberek gyakran kérdezik, hogy ha olyan sok bizonyíték van, ami ellentmond a jelenlegi elméleteknek, akkor miért nem hallunk róluk annyira? It's because of what I call a process of knowledge filtration. Ez amiatt van, amit én tudásszűrési folyamatnak nevezek. The knowledge filter represents the current fixed ideas that scientists have about human origins. A tudásszűrő az azokat az elméleteket képviseli, amelyeket a tudósok alkotnak az ember eredetéről. And reports of evidence that conform to these fixed ideas, they pass through this filter very easily.
És azokról a leletekről szóló jelentések, amelyek ezt a megszilárdult nézetet támasztják alá, azok átmennek ezen a szűrőn. You will see this evidence in your textbooks. You will see the objects on display in the museums. Ezeket a leletekről szóló jelentéseket találjuk a tankönyvekben, ezeket tekinthetjük meg a múzeumokban. But reports of evidence that radically contradict these fixed ideas tend to be filtered out. Azok a leletek azonban, amelyek gyökeresen ellentmondanak ezeknek a nézeteknek, azokat kiszűrik. Which means you won't read about this evidence in your textbooks and you won't see the objects on display in the museums of natural history. Azt jelenti ez, hogy ezekről a leletekről nem olvashatunk a tankönyvekben, és ezeket a tárgyakat nem lehet megtekinteni a múzeumokban. So this evening I want to present a few representative examples of the kinds of evidence I'm talking about. Ma este szeretnék bemutatni néhány példát azokból a bizonyítékokból, amelyekről beszélek. And the examples I'm giving are taken from papers I've given at the World Archaeological Congress, the European Association of Archaeologists annual meetings, and other scientific conferences. És ezek a példák olyan előadásokból, illetve dolgozatokból származnak, amelyeket előadtam a régészeti világkongresszuson, vagy a Régészek Európai Szövetségének éves közgyűlésén. So we'll start out with some evidence that's relatively close to what's accepted today. Néhány olyan lelettel kezdeném, ami viszonylag közel van ahhoz, amit ma elfogadnak. This is Dr. Virginia Steen McIntyre. She's an American geologist who was involved in dating some archaeological discoveries in Mexico. A képen egy Virginia Steen McIntyre látható, egy amerikai geológus, aki tehát Mexikóban talált leleteknek a kor meghatározásával foglalkozott. Archaeologists were finding many stone artifacts in their excavations there. Az ásatások során a régészek sok kőeszközt találtak ott. They included some arrowheads and spear points. Köztük nyírhegyeket, lándzsahegyeket. And these are the kinds of objects that archaeologists say are made and used only by humans like ourselves, not by any kind of ape man. És a régészek szerint ezeket az eszközöket csak a hozzánk hasonló emberek használták, tehát emberszabású, illetve majomemberek azok nem. They were found in this excavation at a place called Huayatlaco. Ezen az ásatási helyen, Huayatlacoban. And the archaeologist wanted to know how old these objects were. Találták ezeket a tárgyakat, és a régészek tudni szerették volna, hogy milyen régiek. So they called in the geologist who would tell them, well, the layers of rock in which you found these objects are so and so many thousand years old. Tehát bemondtak egy geológust, aki meghatározta volna, vagy aki meghatározta, hogy a réteg, ahol találták ezeket a tárgyakat, milyen idős, milyen korú. So Virginia Steen McIntyre and her colleagues used 4 of the latest geological dating methods and came up with an age of 300,000 years for this site. És Virginia Steen McIntyre és kollégái a legújabb vagy legmodernebb kormeghatározási módszerek közül 4-et alkalmazott, és meghatározták, hogy ez a réteg, ez 300 000 éves. But the archaeologists refused to accept the date. They said human beings didn't exist 300,000 years ago. A régészek azonban visszautasították ezt a kormeghatározást, mert azt mondták, hogy 300 000 évvel ezelőtt még nem léteztek modern emberek. So they published an age of 20,000 years for this site. Úgyhogy végül a lelőhely koráról 20 000 évben határozták meg, és ezt is publikálták. When Virginia Steen McIntyre tried to get the true age of the site known, she lost a teaching position that she held at a university in the United States. Amikor Virginia Steen McIntyre megpróbálta publikálni ezeket az eredményeket, akkor elvesztette a tanári állását egy amerikai egyetemen. This is an anatomically modern human skull that was found in Buenos Aires in Argentina. Ez egy anatómiailag modern emberi koponya, amit Buenos Airesben, Argentinában találtak. It was reported to the scientific world early in the 20th century by Florentino Ameghino, a famous Argentine paleontologist. A 20. század elején tettek erről jelentést, mégpedig Florentino Ameghino, egy híres argentin régész. It was found in an excavation about 15 meters below the surface.
Ezt a felszín alatt 15 méterre találták. And directly above the skull was an unbroken layer of limestone rock called in Spanish tosca. És a lelet fölött közvetlenül volt egy érintetlen és töretlen mészkőréteg, amit spanyolul toszkának hívnak. This level here, where the skull was found, has been dated using the modern geological methods to about 1 million years. És az a réteg, ahol a koponyacsontot találták, azt modern geológiai kormeghatározási módszerekkel 1 millió évben határozták meg. This is an anatomically modern human skull, part of a complete anatomically modern human skeleton found by the German scientist Hans Reck in 1913 at Olduvai Gorge. Ez pedig egy anatómiailag modern koponya, ami egy anatómiailag modern csontváz részét képezi, melyet egy német régész Hans Reck talált Olduvai szurdokban, Tanzániában. The entire skeleton was found solidly embedded in the rock in upper bed 2 of Olduvai Gorge. És ezt a csontvázat, ezt a Olduvai szurdoknak vagy szakadéknak szóval a második ágyásában találták. Reck had to take the skeleton out with hammers and chisels. És Recknek ezt a csontvázat kalapáccsal, illetve vésővel kellett kiemelnie. Upper bed 2 at Olduvai Gorge is over 1.15 million years old. Az olduvai szurdokban ez a felső ágy, ez a sziklaágy, ez több mint, szóval 1,15 millió évestől 1,7 millió éves korú. In the 1970s, Richard Leakey found a femur or thigh bone at Lake Turkana, Kenya. És 1970-ben, 70-es években Richard Leakey Kenyában, a Turkana-tónál talált egy combcsontot. He said it was 1.9 million years old. És azt mondta, hogy ez 1,9 millió éves. He also said it was indistinguishable from an anatomically modern human femur. És azt is mondta, hogy nem lehetett tehát ezt a combcsontot nem lehet megkülönböztetni egy anatómiailag modern emberi combcsonttól. He attributed it to Homo habilis. Ő azonban a Homo habilisnek tulajdonította. Based on this discovery, he thought Homo habilis looked something like this. És ez alapján, a felfedezés alapján úgy gondolta, hogy a Homo habilisnek a felépítése az így nézhet ki. He's over 5 feet tall and very human below the head. Szóval több mint 1,5 méter magas, és nagyon emberi a felépítése, hát fej alatt. Now, at that time, no one had ever discovered any complete skeleton of Homo habilis. Ebben az időben még senki nem fedezett föl egyetlen teljes Homo habilis csontvázat sem. So nobody really knew what an entire Homo habilis skeleton would look like. Úgyhogy senki nem tudta megmondani, hogy nézhet ki egy egész, tehát egy teljes Homo habilis. But in 1987, Johansson, the discoverer of Lucy, and some of his colleagues discovered what they considered to be a fairly complete skeleton of Homo habilis at Olduvai Gorge. 1987-ben azonban Johansson és munkatársai találtak egy gyakorlatilag teljes csontvázat, amit a Homo habilisnek tulajdonítottak Olduvai szurdoknál. And according to them, the creature was very, very short and very, very ape-like in appearance. És szerintük ez a lény nagyon tehát alacsony volt, és megjelenését tekintve majomszerű. And the femur was not at all human in appearance. A combcsontja pedig egyáltalán nem tűnt emberinek. So it appears to me what Richard Leakey actually found was some evidence for anatomically modern humans existing 1.9 million years ago in East Africa. Számomra tehát úgy tűnik, hogy az, amit Richard Leakey felfedezett Kelet-Afrikában, az egy 1,9 millió éves modern emberi combcsont. Oh, another one. Upside down. I'm sorry. So the usual picture that we get for the last 2 million years is that first we have Australopithecus, then Homo habilis, then Homo erectus, then finally
Homo sapiens coming into existence 100 or 200,000 years ago. Szóval a jelenlegi elmélet szerint az elmúlt 2 millió év úgy néz ki, hogy először van az Australopithecus, aztán a Homo habilis, aztán a Homo erectus, és akkor úgy 100-200 ezer évvel ezelőtt a Homo sapiens, a hozzánk hasonló ember. But if we actually look at everything that's been found, we see that there's very good evidence that humans like us were coexisting with these creatures for the past 2 million years. De hogyha megnézzük tényleg az összes leletet, amit találtak, akkor azt fogjuk látni, hogy jó bizonyítékok támasztják alá azt, hogy az ember, a hozzánk hasonló ember az elmúlt 2 millió évben együtt élt ezekkel az elődökkel. Vagy... How did that happen? Okay, yeah, the usual pictures like this, but we see we have evidence for anatomically modern humans going back that far as well. A baloldali sorozat az a elfogadott elméletet ábrázolja, és mellette pedig azt mutatja, hogy maihoz hasonló embereket sokkal régebben, tehát ezekben az időkben is találtak. Now let's go back further in time. De menjünk egy kicsit még régebbre vissza az időben. This is not a human bone. This is a bone of an extinct South American mammal called a toxodon. Ez nem egy emberi csont, ez egy kihalt emlősnek, egy kihalt dél-amerikai emlősnek, a taxodonnak a csontja. It comes from a place called Miramar in Argentina. Argentinából származik, Miramarból. It's 3 million years old. 3 millió éves. The interesting thing about it is it has solidly embedded in it a flint arrowhead. Ami érdekes ebben a leletben az az, hogy bele van ágyazva, vagy bele van fúródva egy nyílhegy. And according to archaeologists, arrows are a weapon made and used only by humans like us. És a régészek szerint a nyilat vagy az íjat az csak a hozzánk hasonló emberek használták. So this discovery was reported to the scientific world by the Argentine paleontologist Carlos Ameghino early in the 20th century. Ezt a leletet egy argentin antropológus, Carlos Ameghino tett erről jelentést a 20. század elején. Another South American scientist, Eric Bowman, thought there was something wrong here. Egy másik dél-amerikai tudós, Eric Bowman pedig úgy vélte, hogy itt valami bibi van. So he said to Carlos, it's perfectly obvious what happened. Someone took a fossil toxodon bone from one place, took a flint arrowhead from another place, pounded the arrowhead into the femur, the toxodon femur, and then planted it for you to find at your site. És akkor azt mondta, hogy Carlos egyértelmű, hogy miről van itt szó. Valaki vette egy megkövesedett taxodon csontot, és aztán bele kalapácsolt egy nyílhegyet, amit valahonnan máshonnan szerzett, és aztán eltemette, hogy te majd ott megtaláld. So, Carlos said to Eric, okay, if that's what you think, then you come to the site and you direct the excavations. És akkor Carlos mondta, hogy hát Erik, jó, hát ezt te gondolod, de inkább gyere velem az ásatási helyre, és akkor te ott magad ássál. Oops. Another one. Can it be fixed? Okay, thank you. Okay, so actually not only those two scientists, but a commission of the leading archaeologists, geologists, and paleontologists of Argentina came to witness this event. Szóval nem csak ez a két régész, hanem egy bizottság, amely vezető régészekből, paleontológusokból, geológusokból állt, szintén eljöttek, hogy tanúi legyenek ennek az eseménynek. So in the presence of all these prominent scientists, Bowman directed excavations himself and found in the 3 million year old layers here these artifacts, bola stones. És aztán Bowman ezeknek a vezető tudósoknak a jelenlétében ásatást vezetett, és a képen látható bólaköveket találta ezen a helyen. And these are artifacts that archaeologists say are made and used only by humans like us, not by any ape man. És ezek olyan tárgyak, amelyekről a régészek azt állítják, hogy ezeket csak a hozzánk hasonló modern emberek használták, emberszabásúak vagy majomemberek nem. So this provides some nice evidence for humans like us existing 3 million years ago in Argentina. Ez is egy szép bizonyíték annak, hogy hozzánk hasonló modern emberek 3 millió évvel ezelőtt léteztek Argentínában.
In 1979, Mary Leakey found dozens of footprints at a place called Laetoli in the country of Tanzania in East Africa. 1979-ben Mary Leakey tucatnyi lábnyomot talált Tanzániában, Laetoliban, Kelet-Afrikában. They're found in solidified volcanic ash that is 3.7 million years old. Ezt megkövesedett vulkáni hamuban találta, ami 3,7 millió éves volt. She herself said they are indistinguishable from anatomically modern human footprints. Ő maga azt állította, hogy ezek az anatómiailag modern emberi lábnyomoktól megkülönböztethetetlenek. So, how do scientists explain these footprints? Hogy magyarázzák akkor a tudósok ezeket a lábnyomokat? Generally they say there must have existed at that time in East Africa some kind of ape man who had feet just like ours, and that's how the footprints were made. Azt mondták, hogy Kelet-Afrikában létezzenek olyan majomemberek, szóval majomemberek voltak, de a lábuk az olyan volt, mint a mai embereké. It's a good suggestion, but unfortunately there's no physical evidence to support it. Ez egy jó javaslat, vagy jó felvetés, de nincsen olyan bizonyíték, ami alátámasztaná ezt. Scientists have the skeletons of the ape men who existed at that time. They are called Australopithecus, and their foot structure is quite different from than that of a modern human being. Régészeknek vannak leleteik az akkor élt majomemberekről, amit Australopithecusnak hívnak, és ennek a lába az teljesen különbözik a mai emberétől. Now, this subject came up for me in 1999 when I spoke at the World Archaeological Congress in Cape Town, South Africa. Ez a téma ez ismét felvetődött számomra 1999-ben, amikor ott egy előadást tartottam Cape Townban, vagy Fogvárosban, Dél-Afrikában. Also speaking at the conference was Ron Clark, who in 1998 discovered a fairly complete skeleton of Australopithecus at a place called Sterkfontein in South Africa. És itt adott elő Ron Clark is, aki 1998-ban felfedezett egy nagyjából teljes Australopithecus csontvázat Sterkfonteinben, Dél-Afrikában szintén. He called it the oldest human ancestor. És ő ezt a leletet a legidősebb vagy legrégebbi emberi elődnek nevezte. This is the foot of the Sterkfontein ape man as Ron Clark reconstructed it. És ez pedig a Sterkfonteini majomembernek a lába, ahogy ezt Ron Clark rekonstruálta. The foot has many ape-like features. A lábnak nagyon sok majomszerű vonása van. For example, it has a very long, big toe that can move out to the side like a human thumb. Nagyon hosszú nagy lábúja van, olyan mint egy emberi hüvelykúj, és ami így tud oldalra mozogni. And the other toes are also very long, longer than human toes. És a többi lábú is hosszú, szóval hosszabb, mint az emberi lábújak. So after Ron Clark gave his talk, I asked him a question. És miután Ron Clark megtartotta az előadását, feltettem neki egy kérdést. Now his discovery was roughly the same age as the footprints found by Mary Leakey. Az ő felfedezése az durván ugyanolyan idős volt, vagy ugyanolyan régi, mint a Mary Leakey által felfedezett lábnyomok. So I asked him, why is it that the foot structure of your Australopithecus doesn't match the footprints found by Mary Leakey in East Africa? És akkor megkérdeztem tőle, hogy lehet az, hogy a te általad felfedezett lénynek a láb szerkezete az nem illik bele a Mary Leakey által felfedezett lábnyomokba, amit Kelet-Afrikában talált. And he said, oh, actually it was my Sterkfontein Australopithecus, a being of that kind, that made the footprints found by Mary Leakey. És akkor erre Ron Clark azt felelte, hogy hát valójában az én általam talált Sterkfonteini Australopithecushoz hasonló lény csinálta a Mary Leakey által talált lábnyomokat is. But he was walking with his big toe pressed against the other toes like this. De úgy sétált, hogy a nagy lábujját azt hozzápréselt a többi lábujjhoz. And he was walking with his other long toes curled under like this. És aztán a többi lábujját azt pedig így behajlította a lába alá. And that's how you get the footprints. És akkor így csinálta ezeket a lábnyomokat. So I noticed some of you are laughing and smiling a little bit.
vagy látom, hogy néhányan elmosolyodtak, vagy nevetnek egy kicsit ezen. So I was also laughing a little bit in Cape Town. Én is nevettem ezen Fokvárosban. And the reason I was laughing is because the 1,000 archaeologists sitting in the room weren't laughing. És az ok, amiért nevettem, azért volt, mert a teremben ülő 1000 régész nem nevetett. They were just nodding their heads, saying, "Oh yes, it's a very good explanation." Csak bólogattak, és mondták, hogy igen, ez egy nagyon jó magyarázat. But I don't think so. De én nem hiszem. This is an anatomically modern human skull, part of several anatomically modern human skeletons found by the Italian geologist Giuseppe Ragazzoni at a place called Castanello in northern Italy. Ez pedig egy anatómiailag modern emberi koponya, amely emberi csontváznak a része, amit az olasz archeológus Giuseppe Ragazzoni talált Castanedolóban, Észak-Olaszországban. Sometimes when scientists hear about an anatomically modern human skeleton being found in some very ancient layer of rock, they say there's no mystery what happened. Amikor tudósok arról hallanak, hogy anatomilag modern és teljes csontvázakat nagyon régi kőzetrétegekben találnak, akkor azt mondják, hogy hát itt semmi rejtély nincs. They say only a few thousand years ago someone died here, his friends dug a grave and put the body down here, filled it in, and that's why you think you have an anatomically modern human skeleton in some very ancient layer of rock. Hanem azt mondják, hogy hát pár ezer évvel ezelőtt meghalt valaki, és a barátai azok meg ástak neki egy mély sírt, és oda eltemették, aztán földet hánytak rá, és így találunk anatómiailag modern csontvázakat régi kőzetrétegekben. But Ragazzoni was himself a professional geologist, and he was very much aware of this problem. De Ragazzoni maga, ő szakmabeli volt, tehát geológus volt, és ő is tudatában volt ennek a problémának. He said, if it had been a burial, all the overlying layers would have been disturbed, and I would have noticed it. Azt mondta, hogy ha ez temetésről lenne szó, akkor a fölött elhelyezkedő rétegek azok meg lennének bontva, és azt én észrevettem volna. But he said, although he looked very carefully, all the overlying layers were undisturbed, and therefore the skeleton really was as old as the layer in which it was found, in this case 5 million years. De azt mondta, hogy nagyon gondosan megnézte a csontváz fölött elhelyezkedő rétegeket, és ezek érintettenek voltak, és tehát ez azt bizonyítja, hogy ez a csontváz ez olyan idős volt, vagy olyan idős, mint a réteg, amelyben találták, vagyis 5 millió éves. Some interesting discoveries were made in California. Érdekes felfedezéseket tettek Kaliforniában is. Gold miners were digging tunnels into the sides of mountains, and they were finding human skeletons and human artifacts. Aranyások azok ilyen alagutakat ástak a hegyek oldalába, és akkor ott találtak különböző csontvázakat vagy csontmaradványokat, meg emberi eszközöket. The artifacts were like these. Ilyen tárgyakat, mint a képen is látható. They were found in Eocene layers, about 50 million years old. Eocén rétegekben találták őket, 50 millió éves rétegekben. They were reported to the scientific world by Dr. J.D. Whitney, the state geologist of California. És ezt a tudományos világnak D.J. Whitney tett ezekről a jelentést, aki a kaliforniai állam vezető geológusa volt. But the discoveries were rejected by William B. Holmes. De a felfedezéseket William B. Holmes visszautasította. He said, well, if Dr. Whitney had understood the theory of evolution, he wouldn't have announced those discoveries, despite all the facts with which he was presented. Azt mondta, hogy ha Dr. Whitney megértette volna az evolúció elméletet, akkor nem hozta volna nyilvánosságra ezeket a leleteket a tények ellenére sem. So, in other words, if the facts didn't go along with the theory, they had to be put aside. Más szóval, hogyha a tények ellentmondanak az elméletnek, akkor félre kell őket tenni. And that's what happened. És ez is történt. Now, a couple of years ago, I was involved in producing a television program for NBC, the largest television network in the United States. Pár évvel ezelőtt részt vettem egy TV műsorban, Amerika legnagyobb tévécsatornáján, az NBC-n. It was hosted by the famous American actor Charlton Heston. Aminek a házigazdája egy híres amerikai színész, Charlton Heston volt.
During the filming of this program, I told the producers they should go to the Museum of Natural History at the University of California at Berkeley to film these artifacts, but the museum officials would not let us see these artifacts. Műsor forgatás alatt mondtam a műsor készítőinek, hogy el kellene menniük tehát a Berkeley Egyetem múzeumába és lefilmezni azokat a tárgyakat, amikről szó van, de a múzeumnak az illetékesei nem engedték, hogy megnézzék őket. This is Dr. Tiltott from Belgium. Ez Dr. Tiltott Belgiumból. He found many hundreds of stone tools from in his country and layers of rock 30 million years old. Több száz eszközt talált, tehát Belgium a saját országában, amelyek 30 millió évesek kőzetrétegekben voltak. This is a picture of his collection, which is in the the Royal Museum of Natural Sciences in Brussels. Ez pedig a tárló, ahol az általa talált leletek találhatók, a Brüsszelben a Természettudományi Múzeumban. They are no longer displayed to the public. De ezek most már a nagy közönség számára nem láthatók. This is Carlos Ribeiro, head of the Geological Survey of Portugal. Ez pedig Carlos Ribeiro, a portugál geológiai szolgálatnak a vezetője. He found many stone tools and weapons in his country in Miocene layers, about 20 million years old. Nagyon sok kőeszközt, illetve fegyvert talált miocén rétegekben, tehát 20 millió éves rétegekben Portugáliában. This is one of his artifacts. Ez az egyik tárgy, amit talált. Of course, there are many hundreds of them. Több száz van belőlük. In the early part of the 20th century, the officials at the museum put new labels on the artifacts, saying that they were actually quite recent. És az 1900-as évek elején a múzeumnak a vezetői a tárgyakat újra címkézték, és az új címkéken már az állt, hogy ezek sokkal korábbi, vagy szóval sokkal közelebb vannak a... And then finally they removed the artifacts from display. They're now kept out of sight down in these cabinets here. They're not on display anymore. És aztán később pedig teljesen kivonták őket a kiállítás alól, és levitték lenti tárlókba, és most már nem lehet őket látni. A scientific journal called The Geologist tells of a human skeleton found in layers of rock 300 million years old in the United States. A Geológus című tudományos amerikai lap beszámolt egy csontvázról, amely 300 millió éves rétegekben találtak. This report from Scientific American tells of a beautiful metallic vase that was found solidly embedded in layers of rock 500 million years old. Ez pedig a Scientific Americanből egy jelentés, ami egy szép fémvázáról számol be, amelyet 500 millió éves kőzetben találtak. And miners in South Africa have found round metallic spheres with parallel grooves going around the equator and layers of rock over 2 billion years old. Dél-Afrikában pedig bányászok találtak egy ilyen fémgolyót, aminek az egyenlítője körül ilyen párhuzamos vonalak vagy vésett vonalak futnak, amelyeket több mint 2 milliárd éves rétegekben találtak. Actually, there are many hundreds of examples I could give you. Valójában több száz olyan példa van, amiről beszámolhatnék. All from the scientific literature of the past 150 years. Mindegyikük a tudományos irodalomból származik az elmúlt 150 évből. I could keep you here from now until Christmas going through one case after another. Mostantól egész karácsonyig itt tarthatnám önöket, és hogy végigmenjünk minden eseten. But I won't do that. De ettől megkímélek mindenkit. You can find all the documentation for these discoveries in this book. Ezeknek a felfedezéseknek a dokumentációját megtalálhatja mindenki ebben a könyvben. But we can just go back to what I was saying in the beginning. Generally, we're told that all the physical evidence supports this picture here. I would say that's not true. De visszamehetünk ehhez az ábrához, amit az elején is mutattam, szóval a hivatalos vélemény szerint minden lelet a jelenlegi elméletet támasztja alá, de én azt mondom, hogy ez nem igaz. When we look at all the evidence, the picture that emerges is one of coexistence rather than evolution. Hogyha végignézzük a bizonyítékokat, akkor azt találjuk, hogy azok inkább azt támasztják alá, hogy az ember együtt élt ezekkel a majomemberekkel. And where did it all come from? I think we have to consider some kind of intelligent design.
És hogy honnan származunk, hát ehhez most meg kell fontolni, hogy valami tudatos terv alapján kerültünk ide. And it's not just the archaeological evidence that suggests that to me. És nem csak a régészeti leletek vagy bizonyítékok sugallják ezt számomra. Cosmologists are telling us that our universe has fine-tuning of its initial conditions and laws that lead to the presence of intelligent life in the universe. Kozmológia tudományában is azt mondják, hogy az univerzumnak a felépítése, illetve az univerzum fizikai állandói, azok úgy vannak finoman beállítva, hogy az ember kialakulásához vezessen. And biochemists are telling us that the molecular structures and processes in the human body are so complex they couldn't have come about by random evolutionary processes. És a biokémikusok is azt mondják, hogy az emberi szervezetben található különböző szervek, illetve folyamatok annyira bonyolultak és annyira szóval összetettek, finomak, hogy az nem jöhetett létre véletlenszerű evolúció révén. So in short, I think we need a new explanation for human origins. Biztos vagyok benne, hogy szükségünk van egy új magyarázatra az emberi fajnak az eredetére. So thank you, and if you have more, you want to know more, you can look at my website. Köszönöm a figyelmet, és hogyha többet akarnak megtudni, akkor meglátogathatják a honlapomat.